egy kört, azt elmegyünk valamelyik labdát. Na most már csináljátok. Na, kezdjük. Nem fotó, videó. Na megy. Na, menjünk. Ne fussunk már, mi sokkal. Majd ha vég a meccs. Hát most kell, mikor meccs van. Menjél már. Indulás? Nagyon sokan vannak. Hát az mit? Épp ez a jó. Ettől izgalmas. Hogy sokan vannak. Menjél már, kárász. Én nem megyek. Aki elment, öcsém. Nem normális. Az tényleg őrült, öcsém, az a gyerek. Az tényleg őrült, öcsém. Ne fordítva ezt a telefon. Azt berúgta az ő. Di. Engem ne. Mindjárt mi jövünk vissza. Gyere, állj. Istenem. Jó az a gyerek, öcsém.